Zselátó cukrászmester birodalma már messziről illatozott. Fahéj és vanília kergette egymást a cukrászda légterében, majd elhagyva kijelölt pályájukat, versenyt futottak a nyári erdő illataival. A két barát öles léptekkel közeledett Zselátó híresen szép belső udvara felé. Már csak a cukrász beleegyezése hiányzott ahhoz, hogy a fesztivál híresen szép belső udvarára tervezett programokat is meghirdessék. A késő délutáni napsugár aranyköpenyt dobott Zselátó mester vállára, aki éppen a zárva feliratú táblát helyezte el az ajtón. A két barát futni kezdett, hogy elcsípjék a cukrászt. Szép napot! Szép napunk van, Zselátó mester! Csókolom! Épp megfelelő. Zárva vagyok. Legközelebb holnap tudtok fogyasztani. De hát mi nem is azért jöttünk, hogy együnk. Nem. Nem. Tino néni teletömött minket, és Jalos bácsi is sütött nekünk a minap egy nagyon-nagyon finom málnaszószos... Tündérbodár érezte, hogy Devevér nagyon rossz úton halad a cukrász bizalmának elnyerésében, így kénytelen volt belecsípni és barátja szavába vágni. Kedves zselátómester! Igen? Milyen szép ez a... zárva felirat. Maga festette? Nem. Még az édesanyám. Az ő keze munkáját ícséri a hölgyek és urak felirat is a mosdóban. Ó, az is ilyen művészi. Az a két tábla talán még szebb is, mint ez. Ráadásul azokra két ábrát is festett. Egy hölgyet meg egy urat? Honnan tudod, tündérbogár? Megérzés. Meg voltam is már itt néhányszor, de azért szívesen megnézném még egyszer. Na jó, nem bánom. Gyertek be egy pillanatra. A két barát összenézett a cukrász háta mögött, és egy gyors mosolyt váltottak. Csináljuk meg. Bent édes illatok fogadták őket. A székek már felfordítva pihentek az asztalokon. Zselátó a WC ajtók előtt állt, és könnyeit nyeltesve. Tündérbodár és Devevér nem merte megzavarni a cukrászt érzéseiben, így ők is az ajtókat bámulták. Percekig csendben vártak, hogy a cukrászmester megszólaljon. Hát nem csodálatos, mint Ádám és Éva. Pont. Ritka szép mosdótáblák valóban. Ma már nem tudnak ilyet csinálni. Aztán találja ki az ember, hogy hova menjen be. Na, de gondolom nem ezért jöttetek. Hát igen, bár csak ezért is érdemes lett volna idejönni. Tetszik tudni, mi egy nyári fesztivált rendezünk sok kiváló programmal. Biztos tetszett már látni a plakátokat a fatörseken. Nem láttam. Akkor biztos tetszett már hallani róla. Nem hallottam. Hát akkor néhány szóban szívesen elmesélem. Csak pár percem van, szóval gyorsan. Még elő kell készülnem holnapra, időben le kell fektetnem a reggel kelt tésztákat. Tündérbodár először az időjárás kiszámíthatatlanságáról beszélt, majd az erdő remek adottságairól. Szót ejtett arról a jótékony hatásról is, mely az erdő népének szellemi, lelki és fizikai életében fog bekövetkezni a fesztiválnak köszönhetően. Belekezdett a tervezett programok felsorolásába is, de Zselátót láthatóan sokkal jobban lekötötte Devevér, aki percek óta különböző arckifejezéseket vágott. A szigorú cukrász végül nem bírta tovább, és félbeszakította tündérbodár lánglelkű szónoklatát. Talán tüsszentened kell? Egyes számú alapszabály! Sose tüsszents porcukor és liszt 5 méteres körzetében! Nem tüsszentenem kell, hanem a grimasz bemutatóra gyakorolok, ez lesz a műsíró verseny is. Arra meg ezt gondoltam ki, hogy... Azzal Devevér váratlanul térdre vetette magát, és hangos zokogásban tört ki. Addig csapkodta a szárnyait, amíg ki nem csikart 3 könycseppet a bal szeméből. A jobbon még nem jön. Úgy is mondhatnám, a jobban még nem megy. Micsoda bolondság ez. Megijesztesz. De ekkor Devevér már a plafonról lógva ordítva műsírt. Elpattant a gitárom, húrja, hó! Elhagyott a kutyám, oh yeah!
beleestem a tóba, hogy mi ez, csak nem egy pióca, segítség, egy pióca üldöz, nem akarok pióca lenni. Jézusom, ó, egek, hát akkor ennyit a híresen szép belső udvarról. Zselátó cukrászmester a döbbenettől szóhoz sem jutott. Némán nézte Devevért, aki újra a széken ült, szélesen mosolyogva. Nem volt rossz, ugye? Bár azt hiszem, hogy az ú hangjaimon még csiszolni kell egy kicsit. Mind a kettőn. Hol is lesz ez a fesztivál? Jaj, a tónál, a dombnál, a jegenyefosorba, Tino néni kertjében, és ide jövünk azzal a céllal, hogy megkérdezzük, lehet-e az ön híresen szép belső udvarában is. Hogy? Tündérbodár azóta nem mert felnézni, mióta Devevér a plafonról műkönnyeit hullatta. A levegőben érezte a kudarcot, hisz Zselátótól oly távol állt a nevetés, mint barátjától az előrelátás. A vak is látja Devevér műsíró tehetségét, de sem a hely, sem a közönség nem volt alkalmas műsírásra. Valamit tennie kellett, ha nem akartak lemondani erről a csodálatos helyszínről, amelyről a belső udvar megnevezés oly keveset árult el. Az udvarra vezető ajtó zárva volt, de aki egyszer már járt ott, az emlékezetből is bármikor felidézhette a lombos fák és az árnyas lugas alatti asztalok hangulatát. Köszönjük, Devevér, az ízelítőt, de zselátómestert esetleg jobban érdeklik azok a fennkölt kulturális programok, amelyeket a cukrászda belső udvara tudna befogadni. A bohózkodásnak vízparton a helye, a művészetnek a belső udvaron. Tudom, mit akarsz mondani. Hogy is vehetné fel a verseny néhány műkedvelő festmény Zselátó úr édesanyjának festői géniuszával? Hogyan is lehetne egy lapon említeni az amatőr verseket Zselátó úr étlapjának lírájával? Álljunk meg egy szóra! A múzsák előtt ajtaja mindig is nyitva állt. Hiszen megboldogult édesanyám utolsó szavai is ezek voltak. Zselatinyo, gyermekem! Ígérd meg, hogy a muzsákat nem haragítod meg soha! Ja.